Animal Jam frissítés! Hú, olyan régen volt már Animal Jam frissítés, és most, hogy kijött, végre meg tudom csinálni, és amint láthatjátok, bekerültek új állatok a játékban. Lemúrok, vagyis makik, és meg vagyok fázva. Lemúrok, nagyon aranyosak, majd megmutatom őket, majd az a Surprise Bolt, vagy mi az, Surprise Shop, ahol kristályokkal lehet vásárolni. Bekerült egy új házi állat, a sivatagi róka, és bekerült még plusz pár állatos cucc. Van új lemúr party, ugye ez a Surprise Shop-pal kapcsolatos, ilyen kis gyémánt kristályos izé. Hát nem tudok angolul, bocsánat, de bocsi. Ebben a játékban van most már másik Monster fokozat is, az már nagyon jó fokozat, és engedelmetekkel én meg elmennék, és megmutatnám a lemúrt. És természetesen az új kis állatot. Ahogy látjátok, vannak új ruhák is, és már is ott van egy kicsi sivatagi róka. Úgy néz ki, igen, úgy néz ki, nagyon cuki. Egyébként megmutatnám. Úgy néz ki, ott egy lemúr is, ha jól látom, 2 is ott díszeleg, ugye láthatjátok. Jaj. Ugye itt vannak, hát vannak új cuccok a shopra, ebbe a boltba, ugye vannak új cuccok állatoknak. Hát most sok újítás jött, ugye vannak új házak, ugye az alfaház. Hát nem sok újítás jött, én azt mondom. Hát de elégedjünk meg ennyivel. Mert ennyit kaptunk. És ja. Hát akkor be is fejezem a videót, én szerintem. Hát, ha tetszett a videó, ugye iratkozzatok fel, lájkoljátok, írjatok kommentet, stb. Petra voltam, a viszontlátásra.